Nos, akkor itt is van az a várva várt csomag, amiben most már elméletileg, az utolsó előtti csomag, mert ugye egy csomagunk még lesz, mert ugye kell még a henger, amivel lesimítjuk a szigetelőt, ezt a szigetelő bitumen lemezt, vagy nem tudom minek nevezzem, meg a henger, meg maga ez a lemez. Szóval az utolsó előtti csomagunk megérkezett, és hát a projekt eddigi legdrágább alkatrésze van ebben a dobozba, már sejthetitek mi lehet az. Magát a dobozt az kívülálló a kamerától, az nincs benne, de nem az a lényeg. Először is van még 5 méter másfeles kábel. Ugye a másik csomagban volt kettőfeles kábel, mert ugye két hátsó hangszóró, már sietek, az ugye 90 wattos, oda a másfeles nem biztos, hogy elég lett volna, oda a kettőfelest választottam, de ugye az első szett az csak 75 watt RMS, ugye mindig RMS-ről beszélek, tehát 75 watt, ide a másfeles elég lesz, ehhez ugye kell 5 méter, tehát ez vettem egy 5 méternyi kábelt, és hát szerintem annyi elég lesz. Akkor itt van egy Hollywood márkájú, ez egy ilyen kis blister, ez ilyen zsugorcső, igazából a izét akarom majd ezzel behúzni, a 10-es, bocsánat, a 20-as a tápkábelt, meg a testkábelt. Tehát ezzel akarom majd behúzni. Jó, akkor itt egy zacskó van, de ebben két dolog van. Egyszer van benne egy szintén Gleden márkájú RCA kábel. Ugye mondtam, hogy kell majd még az erősítőhöz. Ugye volt az a kábel szetben, volt egy, de kell még kettő, mert hogy ugye az kevés. És akkor úgy van, hogy van egy ilyen, meg van egy blisteres, tehát így van meg a plusz két 5 méteres RCA, még ami jön majd a fejegységtől hátra az erősítőhöz. Akkor vettem tartalékba még egy 80 amperes biztosítékot, és akkor van benne egy ISO csatlakozó pár, meg a hozzávaló lábak. Ugye ez mert ugye én csak a tápegységet kötöm rá a fejegységre, illetve a gyári kábelek közül, ugye én a hangszóró kábeleket nem fogom visszakötni a ISO csatlakozókból, mert ugye nem a gyári kábelezést fogom használni, hanem ugye külön ezek a kábelek fognak majd, vagy vezetékek fognak majd a hangszórókhoz menni. Úgyhogy nekem nem kell csak a táp része, tehát ugye a kapcsolt feszültség, ugye az állandó táp, meg a test gyakorlatilag. Nekem ennyi kell, nekem más nem kell, csak ugye ez a három, és akkor inkább egy ilyen kis csatlakozót választottam. Akkor vettem még ugye egy szerelési anyag, ez a bandás szalag, ez mindig kell. Vezetékekhez csatlakozott, bár ugye zsugorcsövezni fogom, ahol csak lehet, de ez mindig jól jön, ha van. Jó, és akkor a lényeg. Az erősítő. Története van ennek. Ugye elméletileg teljes Alpine szettet akartam csinálni, és ugye fejegység, első szett, hátsó hangszórók, mélyláda, tehát minden Alpine. Viszont erősítőbe olyan ilyen tudású, pontosabban, mint ez a Gleden, ami szintén egy kiváló márka. Ilyen tudású erősítő az Alpine-ból, az hát már majdnem súrolja a 200 000 forintot. És igazság szerint már, hogyha így összeadogatom a hifi szetnek az árát, hát már így is az autó árával majdnem egyenértékben van. Sőt, nem tudom, majd ha kész lesz minden, akkor majd csinálok egy ilyen összesítőt, hogy mi mennyi volt. Ugye a fejegység, a hangszórók, az első szett, az erősítő, a kábelezés, a szigetelés, a különböző patentok, ilyesmik. Majd lesz egy ilyen összesítés, hogy mi mennyibe került.
Viszont nem találtam ebbe az árkategóriába, ebbe a maximum úgy lőttem be, hogy olyan 120 000 forintig, 150 az erősítőt. Ebbe a kategóriában nem találtam az Alpine-nak olyat, ami 5 csatornás, tehát ugye ez volt alapból a lényeg, hogy 5 csatornás erősítő kellett. Ugye a első szett, akkor ugye ott van már 2 csatorna, a hátsó szett, ugye ott van 2 csatorna, meg a mély, ugye ott van egy mono csatorna, tehát 5 csatornás kellett. És olyan erősítőt nem találtam az Alpine-tól ebbe a kategóriába, ami legalább leadna 4x75 wattot minimum. Olyat találtam csak, ami 4x40-et, meg 1x150-et monóba, meg tehát fele akkora tudású erősítőt találtam ebbe az árkategóriába. Ez a Gleden, ez 4x90-et és 1x300 watt RMS-t ad le. Tehát gyakorlatilag, még ugye az első szett az ugye csak 75 wattos, tehát még majdnem vigyázni is kell, tehát szinte nem is szabad teljes hangerőre rakni, nehogy van baj legyen. Persze nyilván van tűrés határa a hangszórónak, de a mélyláda is 300 watt RMS, a két hátsó hangszóró is 90 watt RMS, tehát tehát számok alapján, teljesítmény alapján ez az erősítő szinte ehhez a szetthez lett tervezve. Most akkor nézzük. Próbálom így kibontani. Igen, tehát ugye annak ellenére, hogy nem egy Alpine, azért minőségi erősítőről van szó. Tehát aki ismeri ezeket az autóhifi dolgokat, az tudja, aki meg nem, az is elhiheti, hogy tehát ez se vásári 3 pálcás, ahogy szokták mondani, súlyra. Én nem tudom mennyi a súlya, de hát vagy 3 kiló van biztos. És ugye nekem itt a lényeg, mondjuk most van benne egy ilyen, nem, itt a lényeg erről. Ugye itt vannak ezek ugye itt az 5 csatorna. Tehát ugye a első szett, második szett és a sub. Tehát nekem ez a lényeg, nekem ezért kellett az 5 csatornás. Ide jönnek ugye az RCA-k, a fejegységtől, ugye ezért kellett a 3 RCA. Úgyhogy ezzel végül is ki is vehetem akár. Szóval ő az. Csak nem akarom nagyon összefogdosni. Ilyen szép, ilyen szácsiszolt alumínium felülete van. Szóval ő az. Ő lesz az erősítőnk. Úgyhogy gyakorlatilag a szett utolsó része is megvan. Úgyhogy most már jöhet az összeállítás. Van még ugye egy csomag, amit várok, de abban csak szigetelő lemez van, meg ugye ez a kis henger, de maga az összes kellék, vezetékek, kábelek megvannak még hozzá. Szóval a következő videó az még lehet, hogy annak a kicsomagolása lesz, amit még rendeltem, de most már hamarosan elkezdődik a maga beszerelés. Blankolás, kábelezés, szerelés, fűzés, kárpitbontás, szigetelés, stb. Úgyhogy megvan az utolsó hiányzó láncszem, úgyhogy kezdődik majd a szerelés. Addig is, sziasztok!